Sziasztok, már ebben a videóban mondtam, hogy elérkezünk a Steel Brainrot eventhez. Már másodjára veszem fel ezt a videót, mert kicsit rage-eltem, mert szétloptak. Ugye még fenn megmondottak a szétloptak, mondom, srácok. Tudjátok már, csak egy mimban. Rohadt kokofántó elefántó, de ez kialnak kell. Kiafomnak kell. És már mondani akartam, hogy így nagyjából kezdődött el az event. De majd jelentkezek, amikor teljesen elkezdődött. Vagy akkor, ha bejön valami jó. Hát bejött ez az új Brainrot. Tudom, hogy mitig, de... Vagy tudom, hogy epic, de azért megveszem, mert cuki. Na, majd jelentkezek, hogyha elkezdődött az event, hogyha valami jó jött. Azt hittem, valami tralala. Aha, azt nem is szedem, majd ez nem lesz. Majd jelentkezek nem sokára. Elrúgtam egy Lost Tum szítoszt. Ó! Jött egy izé. Sem személyi Spider-Init is elloptam. Mi a majd jelentkezek Steel Brainrot eventkor, hogyha valamilyen durva, vagy ha személy itt van. Srácok, visszajöttem. Olyatok, srácok, de még kajáltam is, és már YouTube-oztam is, de még mindig nem jött az event. Csak közben itt lobdosnak, mert picsasak. Nem. Ne, el fogják lopni a személyit. Srácok, akkor 21 óra 00, akkor menjétek fel, mert sajnos már nem tudom folytatni ezt a videót. Tetszett, mindenféleképpen lájkolják és iratkozzatok fel. Én Milán voltam a csőcső, és 21